A nagykonyhai technológia folyamatosan fejlődik, így már nem elég csak egy működő berendezésben gondolkodnunk. A cél az, hogy a konyha biztonságosabb, kényelmesebb és könnyen szervezhető legyen. Az innováció nem valami távoli dolog, hanem nagyon is gyakorlati kérdés. Ott kezdődik, hogy egy berendezés mennyire átgondolt, jól használható és mennyire segíti a napi munkánkat. Fontos az energiahatékonyság, de legalább ugyanilyen fontos a tartóság is, hiszen egy modern konyhában a gépeink minden nap állandó üzemben vannak. Minden elemnek megvan a szerepe, fontos az ergonomikus kialakítás, hiszen egy jól szervezett környezetben jelentősen kényelmesebb a munkavégzés. És mivel nincs két egyforma konyha, az egyedi megoldásoknak is nagy szerepük van, hiszen másra van szüksége egy étteremnek, egy nagyüzemi konyhának, illetve egy kis büfének, ezért fontos, hogy ismerjük a vásárló igényeit, felmérjük azt, és együtt megvalósítjuk az álmát. A jövő konyhája nem hangosabb vagy bonyolultabb lesz, hanem átgondoltabb, pontosabb és jobban használható. És mi pontosan ebbe az irányba megyünk. Innovatív konyhatechnológiai megoldásokért nézz körül webáruházunkban. Válaszd ki, amire szükséged van, kommenteld a videó alá, hogy érdekel, és kollégáim keresni fognak.